kicsi, mi van? Mutatkozz be neki. Meg ide. Hogy hívnak? Őszintén. Egér. Egér. Júj! Mibe vagy nagy? Bontásba. Bontásba. Sótkál. De csak ladákat bontasz? Vagy bármit? De mit bontasz? Mindent. Mindent. Ki a főnököd? A Jani. A Jani? A Jani. Dír. És akkor most mi a Milyen faszom? anyagokat ismer? Na. Milyen? Jaj, hát most felvett. Mondja az anyagokat. Vörösvér, sárgarész, alumintvény, Saváló. sováló, ezek. Spiáter. Zsódika. Te is ugyan van. Spiáter, vegyes. Vegyes. Vegyes pálinka? Katnikat hogy csapod szét? Vegyes pálinka? Flexel. Flexel? Az a kedvenc szerszámod. Hát miért? Az. A szá. Na, komprezze. Mondjad krumplirá. Mondjad neki krumplirá. Komprezze. Vigyázz már! Vigyázz már! Mondjad neki. Na, Kobra! Mondjad neki, kiabáld be Kobra 11. Kobra 11. Országúti mentő. Országúti mentő. Na, akkor... Eljöttem faszomba. Na, nézzük meg mi a faszon a bicikliddel. Hát az Állítsuk szarház. föl, vigyázz! Jaj, egér, bazd meg, mi a faszom, engedj el! Hagyd itt a picsába, indulj el magadnak, Zaló. Hogy menjek haza, bazd? Ha bazd meg. Mi történt a bicikliével? Mi? Azja. Egy nagyon pici 8-as van benne. De kell fölkapja. Országúti Hát- mentő. Told haza. Országúti mentő a 111. Ide beteszem. Most hogy megyek haza? Majd eljött. Lépegessél magad, Zaló, majd megyek el. Hallod? Na most hogy megyek? Jó, majd eljössz érte. Na most... Menjél haza, ma a Jani el... Gyalogoljak haza. Tudod milyen jön a Jani? Na menjél. Menjél, ma a Jani tudod milyen, bazd, kiabálnak. Menjél. Halló? Bazd meg, mi a faszom van vele? Jó, menjél már! Hopomba bele már, ugye?